Egy nagyon érdekes úrral is találkoztunk itt a teremben, aki egy papagájjal a vállán sétálgat. Róla mit lehet tudni? Igen, Rottenbauer Sándornak hívják, az egyesületünk tagja, ő Gödön lakik, imádja az egzotikus madarakat, főleg a papagájokat. Ön tehát az a madaras ember, akiről az imént az elnök úrral szót váltottunk, hát mondjuk ennek abszolút tárgyi bizonyítékát adja az a papagáj, amelyik ott ül a vállán. Hogy kerül ez a papagáj oda? Hát én gyerekkorom óta egy galambász, madarász családba születtem. Onnantól fogva tenyésztek budapesti magasröptő galambokat, illetve nemes papagájokat is, egzótákat is. És hát gyerekkori szenvedélyem, és mivel a madaraim nagy kedvencek, így mindent megteszek értük. Úgyhogy szeretem azt is, amikor a madaraim szeretnek engem is, és hajlandóak olyanra, hogy a vállamon üljenek, kezemből legyenek, szaporodjanak, és hát van egy internetes elérhetőségem is, ahol a madaraim zömét meg lehet nézni, mert hát csak egy töredékét tudtam most lehozni a kiállításra az elnök úr felkérésére, úgyhogy akit érdekel, a nevemet beírja a Google-be, a honlapon megtekinthető, elérhető, és hát akinek madárigénye van, hát keressen meg, számos ötlettel tudom segíteni a ténykedését. Úgyhogy, aki nem igazán gyakorlott a madarak tartásában, igen, vagy legalábbis nem sokat tud róluk, ugye hát az úgy képzel el, hogy van a madár, amelyik mondjuk ott él egy családnak a közelében, és az leginkább Kalickában tartandó. Na most ez a madár az ön vállán talán azért nagyon érdekes, mert hogy miért nem repül ez a madár el? Igen. Számos olyan dolog van, ami a madártenyésztésben egy új forma, illetve nem annyira új, csak talán kevésbé ismert. A kézzel nevelt madaraknak a jellegzetessége az, hogy nagyon emberbarátok lesznek. Hogyha valaki ért a kézzel neveléshez, és fiatal korában veszi el a madártól a fiókát, erre persze vannak megfelelő nyersanyagok, tápok, amivel fel lehet nevelni, injekciós fecskendőből kell etetni a madarat, akkor nagyon emberbaráttá válik. Vannak madarak, mint ő is, aki a vállamon ül, ő egy Kuba Amazon. A Kuba Amazon a papagáj világban az egyetlen olyan papagáj, akit nem kell kézzel nevelni, ha egyedül van tartva és megfelelő módon van etetve, illetve vele való foglalkozások napirenden megtörténnek, ő annyira szerényé válik, hogy sokszor fölülbírálja a kézzel nevelteket. Ugyanis a kézzel nevelt madaraknál egy bizonyos jelenség időnként felüti a fejét, amikor a madár ivarérett lesz és a gazdáját elkezdi csipkedni. Nagyjából, mint a kutya megharapná a gazdáját. Az ő esetében ez nem jellemző, és hát a kézzel nevelt madaraknál is ez a jelenség csak akkor valósul meg, amikor ivarérett lesz, tehát ott egy kis több foglalkozás. Ugye hallottuk azt, hogy a közelmúltban hoztak egy olyan rendeletet, ami nem tudom, hogy most már életbe lépette, vagy pedig még csak tervezik, hogy az állatkereskedésekben meg fogják tiltani a kör alakú kalickáknak a gyártását, mert hogy ez állítólag nagyon ártalmas a madarakra. Azt nem hangzott el, hogy miért. Mondjuk itt a teremben is csak kocka alakú, vagy téglalap alakú kalickákat látunk. Ez bizonyára így van, mert szakértők állapíthatták ezt meg. És az is elhangzott ott, hogy azok a madarak, amelyek így vannak tartva Kalickában, azokat a madarakat, hogyha kiengednék természetes környezetbe, hát ott elpusztulnának. Így van. Valóban így van. A kör alakú kalitkák egyfajta depressziót váltanak ki a madarak körébe, ami az elhelyezés következtében a folyamatos körzésnél elveszíti a tájékozó képességét, nem érzi sem az alacsony, sem a magasabb távolságokat, sem a térbelüt, megváltozik az étkezési szokása a madárnak. Határozottan rosszak ezek a kalitkák, főleg akkor, ha még ráadásul kicsik is. Ami előnyös, az tényleg a szögletes kalitkák, azt mindenképpen javasolnám mindenkinek, és egy kalitka soha nem lehet elég nagy. Én nekem röpdés madaraim vannak zömében, 98%-ban. Hát a röpdék méretei, aki a honlapomon nem látja, vagy nem éri el, annak mondanám, hogy
hogy bizony ilyen 4-5 négyzetméterekről van szó, ahol a madárnak úgy van berendezve a voliér, hogy megfelelő ülőrudak vannak, megfelelő étkezés van, zöldségek, gyümölcsök, magaleség, tehát ne fogoly vagy rabként érezze a madár magát, hanem egyfajta természetes közeget próbáljunk neki előteremteni, ugyanis minél jobban elérjük ezt a fázist, annál szaporodóképesek a madarak, tehát meghálálják. Rottenbarher Sándor, sportás Molière-ben kiállítós budapesti magasröpülő galambjai tiszteletdíjban részesült. Babicek József, sportás Molière-ben kiállított budapesti magasröpülő galambjai tiszteletdíjban részesült. Tűri Norbert, sportás Pestikék, keringő